Soha nem kerestem kiskaput, mégis vagy 10 már átmentem. Rosszere kerültem, stílusuk átvettem. Jó volt a lelkem, de párszor már átvertek. Nem volt gond, hogyha jött akadály, azon átmentem. Szemembe fellobban, minden út végén én látom a lángot. Messziről csodálom, de belülre sohasem mászok. Várom, hogy jobb lesz, de semmit nem látok. Előttem nagy lesz az árok, nem számít semmi, mert megyek én bárhol. Az élet, mit képzelek, álom, de azért vagyok, hogy megéljem őket. Ha egy dolog meg volt, kitalálok többet, de basztom a vérem és kurvára bánom. Löktem el magamtól 1000 barátot. Szakad a kötél, belemegyek még jobban. Mikor tekerem az ütemet, a szétrobban. Game over, kicsi a ház és túl nagy a bláz. Mikor én kérek valamit, az nem magyaráz. Hogyha belemegyek még jobban, köcsök tekerem az ütemet, a szétrobban. Game over. Feszül a hurokát, szakadjon el. Életem napjai a rosszul lett, a necces a szituát, történjen meg. Szembe a törvény velem, de csak módjával. Túl sok a dolgom, besűrítek mindent egy órával. Mert az út végén találkod valaki, ott várja. Csak a nyakánál fogva van kötve a pórázra. Prózázhat nektek, hogy mi lesz, vagy mi a jó. Egyedül vagyok, nincs mögöttem riadó. Soha nem voltam nagyban, mindig csak okosba tudtam meg minden. Nem voltam nagy ember szinte a családon kívül, senki se tisztelte. Tudtam, hogy mennyit veszel, mennyire tudod a mértéket. Tudtam az utolsó parasz gyereknek mennyi a nagy tétel. Nekem most ez a jó, egyedül vagyok, nincs mögöttem riadó. Feszül a hurokát, szakadjon el. Éveim napjai oroszul lett. Nem tudtam mit vagy mennyit megyek. Első lehetőségem, hogy veled legyek, de átlátom, nem viszlek a bajba. Nem kell a harcsám, azt mondta nincs, de kiadtam majdnem mindennek. Bántam, beteszlek a bajba és kiveszlek nagyba. Nem menjek, kérlek, ne kerülje harcba.